Kedves hölgyeim és uraim! A geotermikus energia felhasználására szeretnék bemutatni néhány Magyarországon megvalósult példát, és ennek kapcsán a geotermikus energia felhasználás problémakörét, tervezési, felhasználási kérdéskörét szeretném a felhasználók számára és a hallgatók számára a tervező, illetőleg a beruházás előkészítő szempontjából megvilágítani. Ez az előadás egy szűkebb változatban szerintem tavaly már elhangzott. Itt igazából nem kell meglepődni, hogy vannak ugyanolyan diák, amelyek abban az előadásban is felelhetők voltak. Én azt a munkamódszert szeretném választani, hogy sok szöveget nem mondanék a diákról, azt szerintem mindenki el tudja olvasni, mindenkinek fogok annyi időt hagyni, hogy a diákon lévő néhány gondolatot át tudja olvasni és értékelni tudja. Ugye hát az első dia az a geotermikus energia jellemzőit mutatja be. Mi a geotermikus energia? Hogyan lehet a geotermikus hőre alapozni távhőrendszerek hőforrását, és bemutatnánk közel 2 évtized tapasztalatai alapján megvalósult projekteket. A geotermikus energia előnye, hogy lényegében nulla károsanyag kibocsátással működik, és az geotermikus energia hő ára a megfelelő körültekintő tervezés és gazdasági előkészítés előzte meg, akkor alacsony lehet, a fosszilis energiahordozó, vagy akár a biomassa energiahordozó áránál is lényegesen alacsonyabb eredményt hozhat. A geotermikus energia hasznosítása azonban nem problémamentes. Rendkívül sok kockázattal kell számolni. Az egyik legnagyobb kockázat a nagy beruházási igény, ami úgy elsősorban a kutak fúrására vonatkozik, illetőleg az a probléma, hogy a geotermikus energia általában nem ott helyezkedik el, ahol a hőforrás és a felhasználás helye van, hanem attól több kilométerrel távolabb. Így módon mindenképpen számítani kell egy geotermikus hőhasznosításnál több 10 kilométernyi vezeték létesítésével. További probléma, hogy a kutfúrás során kutfúrást megelőző geológiai vizsgálatok döntően azt tudják meghatározni, hogy hol van geotermikus energia, milyen mélységben található, és mekkora az a vízkészlet, ami felelhető. Azonban arra már nem adnak a felszíni vizsgálatok információt, hogy milyen a geotermikus közegben lévő gázmennyiség, milyen lebegőanyagok szerepelnek benne. Tehát így módon a kutfúrás maga jelentős kockázattal jár. Amennyiben a kutfúrás során megfelelő hőmérsékletű és megfelelő összetételű vizet kapunk, akkor azt hasznosítani lehet. Természetesen, hogyha valamilyen probléma van a vízzel, akkor arra is vannak megoldások, akár inhibítorokkal, akár oldott gázok oldatban tartásával, az oldott csók oldatban tartásával. De azt tudni kell, hogy egy geotermikus projekt megvalósítása évekig tartó előkészítést igényel. Itt egy közelítő rajzot mutatunk a geotermikus energia felhasználására alkalmas területekről. Hát látható, hogy a hegységekben lényegében nincs geotermikus energia, és a döntően jó energia részek azok a Kisalföldön, a dél-keleti országrészben Szeged környékén helyezkednek el, illetve Miskolc környékén is láthatóak, Hódmezővásárhely, stb. Egyébként nyilvánvalóan a megvalósult rendszerek is többé-kevésbé ezeken a helyszíneken valósultak meg. Ahhoz, hogy a geotermikus projekt zökkenőmentesen megvalósulhasson, az ilyen megbemutatott vizsgálatokat el kell részletesen végezni. Ugye ezek földtani vizsgálatok, nagyon alapos gazdasági, műszaki elemzést kell elkövetni, nyilvánvalóan a Magyar Energia és Közműszabályozási Hivatallal szükséges egyeztetéseket elvégezni,
előszerződéseket kell megkötni. Ugye azért fontos az egyeztetés a Magyar MKH-val, mivel a jelenlegi árszabályozási rendszer szerint ők tesznek javaslatot a hőtermelő energiájának a árára. Nyilvánvaló, olyan egyezséget kell kötni, és olyan egyeztetéseket kell lebonyolítani, ami biztosítja a beruházó számára a beruházás megtérülését. Bocsánat. Nagyon fontos a megfúrt kút után egy próbatermelés, megfelelő vízhozam és hőmérséklet stabil biztosítása érdekében. Technológiai részleteket ki kell dolgozni, és nyilvánvalóan az egész folyamat számos engedélyezési és kiviteli tervezést igényel. Ehhez nagy tapasztalatra van szükség a mai hivatalok és engedélyező hatóságok útvesztőiben. Nyilván a projekt úgy valósul meg, hogy megvalósítás, üzemeltetés következik. A geotermikus energiánál, ami a távhőszolgáltatásnál szóba jön, azok a közepes mélységű, illetve a nagyobb mélységű geotermikus kutak. A sekély, alacsony hőfokú geotermikus energiához hőszivattyút kell alkalmazni, de el kell mondjam, hogy ezek a hőszivattyús megoldásoknál a minél magasabb hőmérséklet emelés egyre rosszabb COP-t fog eredményezni, tehát gyakorlatilag én azt gondolom, hogy a helyes hőmérsékleti tartomány az a 40-60 fokú hőmérséklet, de inkább a 70-100 fokos, ugyanis ilyen esetben nem kell még egy közbelső technológiát alkalmazni, hogy a távhőrendszer megigényelt hőmérsékletére emeljük föl a geotermikus energia hőmérsékletét. Itt egy olyan megoldást mutatunk be, amely alacsony hőfokú fűtési rendszer részére egy hőszivattyúval biztosít egy talajszondás, vagy egy alacsony hőmérsékletű geotermikus rendszerből hőenergiát. Itt ugye sajnos egy hőszivattyút közbe kell iktatni, ami komplikálja a rendszert. Én azt gondolom, hogy ilyen megoldások egyes épületeknél, egyes kisebb épületcsoportoknál szóba jöhetnek, nagyobb épületcsoportoknál én úgy gondolom, hogy ez nem megoldhatás és nem járható út. Ugye ez a séma azt mutatja be, hogy mire kell gondolni egy geotermikus rendszernél. Ugye mutatjuk a termelőkutat, utána általában egy gáztalanítás következik, majd egy hőcserélőn keresztül adjuk át a hőt a hőhasznosítás számára. A lényeg az, hogy a geotermikus kútból származó vizet semmiképpen nem szeretjük nagy távolságra vezetni, semmiképpen nem célszerű a távhőrendszerbe vagy a fogyasztókhoz eljutatni. Mindenképpen szükséges egy leválasztó hőcserélő, hiszen így módon meg tudjuk akadályozni azt, hogy a rendszer egyes részeiben vízkő és egyéb kiválások, esetleg korrózió következzen be. Majd a leült vizet hőcserélő után egy visszasajtoló kútba juttatjuk, így módon biztosítva az adott vízadó réteg állandóságát. Hát itt arról van szó, hogy miképpen lehet kezelni a geotermikus vízben lévő oldott gázokat, szennyezőanyagokat. Nyilvánvalóan metán eltávolításra szükség lehet, a szén-dioxid megtartására a vízben, szűrésre, ülepítésre, illetőleg esetleg különféle inhibitorok adagolására, amely egyes kiválásokat meg tud akadályozni. Tehát ugye nyilván az a legjobb megoldás, hogyha a hőhasznosítás a termelőkút közelében valósul meg, azonban ez nem mindig biztosítható, ilyen esetben a termelő és a visszasajtoló között helyezkednek el a fogyasztók, termálvizet inhibitorokkal kell kondicionálni, hogy a fogyasztókig eljutasson, és a fogyasztóknál vált egy hőcserélővel közeget a termálvíz. De ez akkor jó, hogyha viszonylag kicsi a rendszer, nagy rendszereknél nem javasoljuk ezt a fajta megoldást.
Ez a séma azt mutatja, hogy miképpen lehet a geotermikus rendszert egy rendszerbe integrálni, hogy amennyiben a geotermikus rendszer hőmérséklete megfelelő, akkor akár a kazánokkal, akár a gázmotorokkal, vagy egyéb kombinációklusú fűtőművel úgy kell kapcsolni, hogy amíg a geotermikus rendszer előre menő által biztosított hőmérséklet nagyobb, mint az előre menő megkívánt hőmérséklet, akkor párhuzamos üzemben tud működni a geotermikus rendszer kazánokkal, gázmotorokkal. Amennyiben viszont a geotermikus rendszer hőmérséklete már nem éri el a távhőrendszer által megkívánt előre menő hőmérséklet, akkor nincs más megoldás, mint a geotermikus rendszerre rá kell fűteni vagy a gázmotorokkal, vagy a kazánokkal. Nyilván inkább a kazánok jönnek szóba, hiszen a gázmotorok jellemzően ugyancsak 90 fok előre menő hőmérséklettel tudnak dolgozni. A geotermikus rendszer hőmérséklete magasabb, mint a távhőrendszer megkívánt előre menő hőmérséklete, akkor tisztán párhuzamosan tud üzemelni a geotermikus rendszer a kazánokkal és a gázmotorokkal. Ez egyébként a legjobb megoldás, de hát sajnos lássuk be, hogy kevés olyan rendszer van, nagyobb rendszerekről beszélve, ahol az előre menő hőmérséklet 80-85 fok körüli. Inkább nagyobb rendszereknél a 110, 120, 130 fok a jellemző. Ez viszont azt jelenti, hogy mindenképpen a geotermikus rendszer energiabiztosítása csak addig valósítható meg, amíg az előre menő hőmérséklet mondjuk 80-85 fokos, utána viszont a geotermikus rendszernél mindenképpen szükséges egy ráfűtés. A geotermikus rendszert nem csak a hőforrásban lehet csatlakoztatni, hanem a távhőrendszer tetszőleges, megfelelően kiválasztott pontján is. Az első ábra mutat egy párhuzamos kooperációt, ahol a geotermikus rendszer egy fűtőművel párhuzamosan dolgozik. Ez akkor lehetséges, hogyha a geotermikus energia hőmérséklete magasabb, mint a távfűtőrendszer előre menő hőmérséklet igénye. Amennyiben a geotermikus rendszer kisebb, akkor vagy a visszatérőre való ráfűtést ad lehetőséget, vagy a geotermikus rendszert a harmadik ábrán egy kiegészítő hőforrással kell ellátni és fölemelni a hőmérsékletét. Ez célszerűen lehet egy kazán, gázkazán, lehet egy biomassa kazán, vagy lehet egy hőszivattyú is. Itt egy geotermikus hőhasznosítást mutattunk be, amelyben a geotermikus hőhasznosítás nem alaphőtermelő. Ugye az alaphőforrásnál látjuk itt egy gázmotor, vagy egyéb technológiai hőhasznosítás, és utána látjuk a geotermikus energia az energiának, most próbálok itt mutogatni, most nem tudom, tehát a geotermikus energiának a tartamdiagramból kivágott és hasznosítható részét. Amennyiben alaphőforrás a geotermia, akkor látható, hogy a geotermikus rendszer jelentős részben tudja a távhőrendszer hőigényét biztosítani. Természetesen, ahogy az előre menő hőmérséklet nő, és ugye növekszik a távhőrendszer teljesítményigénye, ugye beadható geotermikus energia mennyisége csökken. Ugye általában azt mondjuk, hogy milyen jó lenne, hogyha mindig alaphőtermelő lenne egy geotermikus rendszer, de ez azért nem igaz, mert nagyon sok esetben vannak szerződéses kötöttségek, hővásárlási szerződések, hosszú távú szerződések, amelyek mondjuk egy kombinációklusú erőművet, vagy egy gázmotoros kiserőművet adott esetben preferálnak a geotermia elé. Na most ez sem egy egyszerű dolog, hogy hogyan fog megosztozni egy hőigényen, adott esetben egy kombinációklusú erőmű, egy gázmotoros kiserőmű, vagy egy geotermikus hőforrás, nem is beszélve egy időközben esetleg beintegrált biomassa hőforrással. Ugye erre vannak jó példák, ugye nemrég adták át Kecskeméten a 25 MW teljesítményű biomasszás kiserőművet, és ott is össze kell hangolni a meglévő gázmotoros kiserőművek és a biomasszás
fűtőmű hasznosítását. Most néhány konkrét projektet mutatnánk be. Ugye az egyik legnagyobb projekt az Miskolcon valósult meg 2010-től kezdődően, amelynek a története bizonyos fokig a saját magunkhoz kötődik, ugyanis ennek az egész ügynek a alaptanulmányát azt mi készítettük el, és hát az alapján többé-kevésbé jó-rosszul elkészült egy kiviteli terv, megvalósult a rendszer. Sajnos a megvalósítás során és a kiviteli tervezés során bizonyos hibák elkövetésre kerültek, és így módon át kellett dolgozni a megoldást. A megoldásnál az első változatnál a geotermikus energiát csak az avasi hidraulikai állomásra vitték be. Ez sajnos a hálózat egyik gerincének a végén található, és nem volt lehetőség a miskolci rendszer többi részének geotermikus energiával való ellátására, vagy legalábbis csak korlátozott módon. Ezért a második ütemben megvalósult egy olyan megoldás, hogy a geotermikus energiát nem csak az avasi hidraulikai állomásra vitték be, hanem a Tatár utcai fűtőműbe, ahol a fő hőbetáplálás történik, beépítésre került egy hőátadó állomás. Ezzel viszont sikerült az évi 400-450 ezer terrazsúl hőt további körülbelül 350-400 ezer terrazsúl hővel megemelni. Ez egy nagy fegyvertény volt a geotermia gazdaságossága és kihasználása szempontjából. Ez a séma mutatja azt, hogy miképpen alakult ki a geotermikus rendszer. Látjuk a termelőkutat, a gáztalanítást, a kistokai visszasajtoló utat. Itt a kistoka és a hidraulikai állomás között van egy hosszú, szerintem olyan 5-6 kilométeres távvezeték, majd onnan kerül az avasra és a belvárosra hőcserélőn keresztül a már kezelt vízen keresztül a hőenergia. Szentlőrinci rendszer, ez egy kisebb rendszer, ez egy nagyon egyszerű rendszer, itt a termálvíz a fővárosi fűtőműbe kerül, ott egy hőcserélőn keresztül adja át a hőt a távhőrendszernek, majd onnan kerül a visszasajtoló útba. Itt a helyzet azért ilyen, mert a termelőkút és a visszasajtolókút elhelyezkedése lehetővé tette ezt a fajta megoldást. Győr. A második legnagyobb projekt, vagy talán az első legnagyobb projekt a győri geotermikus rendszer. Ez körülbelül a Miskolccal azonos, bár szerintem egy kicsit nagyobb a hőfelhasználása, mint az ábra mutatja, olyan 1000 terrazsúl per évre becsülhető. A magasabb is a hőmérséklete a bőnyi termelőkutaknak. Itt ugyancsak az történt, hogy a bőnyi termelőkutak után egy gáztalanítás, majd egy hőátadó állomás létesült. A hőátadó állomás 52 MW teljesítményű, ahonnan távvezetéken keresztül az Audi és a Győrszol számára kerül a hő elszállításra, és mindenhol egy hőfogadó állomás létesült. Ez a projekt sikeresen működik, köszönhetően az alapos geológiai előkészítésnek, köszönhetően a kutak alapos kipróbálásának, és köszönhetően a hozzáértő koncepció megvalósításának. Mosonmagyaróváron egy kisebb projekt épült meg, ez egy 4,5 megawattos berendezés. Egy termelő, egy visszasajtolókút található körülbelül olyan 2 kilométerre egymástól, és a távhőrendszerhez egy kezelt vízen keresztül jut el a hő, ugye a Mosonmagyaróvár egy távhőrendszer hőforrásához, ami a Motim kazánház. Tura egy speciális projekt, ugyanis ott megvalósult egy geotermikus kiserőmű, egy ORC körfolyamatú berendezéssel, amely 1300 és 2300 kVA teljesítményt tud produkálni. Az ORC körfolyamat
után viszont felmerült a cél, hogy milyen módon lehetne a körülbelül 75 fokos vizet felhasználni. Erre készült egy tanulmányterv, amelyben a közeli 75 fokos hőmérséklettel fűthető és ellátható épületeket számba vettük, és erre vonatkozóan kialakult egy lehetőség, hogy a viszonylag magas hőtartalmú és értékes entalpiájú vizet hogyan tudjuk tovább hűteni. Ez ugye mutat egy ORC körfolyamatú kiserőművet. Ugye az ORC körfolyamatnak az a lényege, hogy alacsony hőmérséklettel tud működni, tehát nem az elpárologó közeg nem víz, hanem valamilyen olyan organikus közeg, ami alacsonyabb hőmérsékleten is ugye gőzhalmazállapotba kerül, és ugye ez a gőzhalmazállapot hajtja a turbinát, ami ugye itt látható, és a végéről pedig a sárga nyíl mutatja a villamosenergia elvételt. És ugye itt látjuk a turbina után lévő hőcserélőből kerülne további hőátadásra a területen található egyéb fogyasztók számára. Ez itt azt mutatja tulajdonképpen, hogy melyek azok a létesítmények, és milyen hőmérséklet szinten találhatók, amelyek ezt a 75 fokos hőmérsékletet még eredményesen tudják hasznosítani. Van itt ugye 60 városában vannak lehetőségek, 60 ipari-parkban, kertészetben, szerverközpontban, Turán van lehetőség épületkomplexumok fűtésére. Azt látni kell, hogy az utóbbi években a 2022-es nagy meglepetésszerű villamos gázárrobbanás után megélénkültek a geotermikus koncepciók, geotermikus megoldások utáni utáni vágy. Ennek keretében néhány kisebb településnél is kidolgoztuk a geotermikus rendszer fejlesztésének lehetőségét. El kell mondjam, hogy ezekben nyilván mi döntően a geotermikus energia hőhasznosítását, szállítását biztosítjuk. A geológiai kutatást ezt egy partner cég biztosítja. Ők nagyon sok magyarországi geotermikus projektben részt vettek, és alapvetően ők biztosítják és ők garantálják, hogy a geológiai kutatás megfelelő, esély van arra, hogy az ott lévő talajmechanikai geológiai adottságok lehetővé teszik a megfelelő hőmérsékletű víz meglétét. De legtöbb esetben azonban ezek olyan projektek, ahol már valamilyen kút létezik, tehát nem vakrepülésről van szó, hanem tudjuk azt, hogy valaki valamikor megfúrt egy kutat, és az produkál mondjuk 70 fokos vizet, ahogy ezt látjuk ezeken az ábrákon. Olyan egy érdekes dolog, ott egy meglévő 2 szénhidrogén kút geotermikus hőhasznosításának a lehetősége került vizsgálatra. Ez megint csak azért érdekes, mert a kutak meg vannak fúrva, és van egy olyan technológia, hogy ezeknek a kutaknak a szénhidrogén, tehát ezeknek a kutaknak egy belső keringetéssel a talajhőjét fölvegyük. Egyébként elég jelentős teljesítményről van szó, kb. 17,5 megawatt létesülhetne. Tehát ez megint egy speciális történet, meg van fúrva a kút, tudjuk azt, hogy a kútból ki lehet venni egy zárt rendszeren keresztül geotermikus energiát. Itt ez történik. Van egy részletesebb vizsgálat Mezőkovácsházára. Itt a vízhőfok elég kellemes, 72 és 90 fok közötti, közel 1,1 megawattot lehet kivenni a rendszerből, és itt nagyságrendileg 24 önkormányzati építményt,
illetőleg mezőgazdasági létesítményt lehet ezzel az energiával ellátni gyakorlatilag teljes egészében. TAB. A következő rendszer itt egy helyi uszoda fűtését kellett átdolgozni, ami nem volt elég hatékony. A vízhőfok sajnos nagyon alacsony hőmérsékletű, úgyhogy itt egy hőszivattyús megoldás került megvalósításra. Röviden mutatjuk a kapcsolási sémát. Láthatjuk a hőszivattyúkat, hőtároló tartályokat. Az hőszivattyúkra azért volt szükség, mert a 38 fokos víz nem volt elegendő a technológiai és HMV igények kielégítésére. Hát ennyi lett volna az előadásom. Én azért óva intenék mindenkit, hogy az előadás alapján nekiálljon geotermikus rendszer tervezni, ugyanis most csak azt tudom elmondani, amit mi tapasztaltunk az elmúlt kb. 20 év során. Szóval kell egy kis idő ahhoz, hogy az ember rutint szerezzen egy ilyen rendszerben, és számos megoldáson keresztül kell rágni magát, sok kivitelezésben benne kell lenni, és sok hibát el kell követni ahhoz, hogy már később ne kövesse el ugyanazokat a hibákat a tervező és a beruházó. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és használjátok az előadást a saját javatokra, és ha bármi gondotok van, vagy kérdésetek van, akkor nyugodtan keressetek meg engem, bármire szívesen válaszolunk. Köszönöm szépen, megtisztelő figyelmet.